Balázs László vagyok, olasz telekről. A továbbiakban néhány verset fogok elmondani. Először következzék az édesanyákról írt versem. A vers címe a bölcső. Volt egy bölcső, melyben anyám ringatott. Áldott két kezével, lágyan átkorult. Mikor beteg voltam, lassan fölém hajolt, egy kis altatődolt, halkan dúdolgatott. Mellettem virasztott éjszakákon át, óvta minden bajtől édes kis fiát. Mikor fölébredtem, úgy mosolygott rám, fölcsillant egy könycsepp a szép kedves arcán. Megfogtam gyöngéden felém nyújtott kezét, megcsókoltam ismét könyvben úszó szemét. Tőle tanultam beszélni, szeretni, és a Jóistenhez együtt imádkozni. Drága Jóistenünk, hallgass meg imánkat, őrizd meg még soká az édes anyákat. Most a hazáról írt versem következik. Mi a haza? Egy szó, egy fogalom. Amit tudok róla, elmesélem most. Láttam zöld erdőket, magasló hegyeket, melyeknek csúcsai súrolják az eget. Hegyekről völgyekbe rohanó patakok, patakok vizében úszkáló halakot. Erdők és mezők, a vadvirágos réták, ó, drága szép hazám, úgy szeretlek téged. Haza a magasban, a haza lent a földön, haza a szívekben, mindenek fölött. Mennyi vér és mennyi könyv áztatta a földet, nem is fogunk soha elfeledni téged. A föld életet és táplálékot ad, mint a gyermekeit felnevelő anya. A lenyugó nap sugára a tájra visszanéz, s mint a fáradt ember nyugovóra tér. Úgy szárnyal a lelkünk, mint szárnyaló madár, mely kihalt fészkére mégis visszaszáll. Olyan lennék én is, mint egy árva madár, de lélekben van már egy édes hazám, egy magyar hazám. Következő versem a szülőföldről szól. A vers címe Szülőföldem. Szülőföldem, te egyetlen, te drága. A világon sehol nincsen párja. A nagyvilágban bármára is járok, helyemet én csak itthon találom. Dúlták földjeidet, török statárhordák. Elfoglalni azt ők sohasem tudták. Harcoltak őseink a sok ellenséggel, vérüktől vöröslött folyóidnak vize. Nem folyt ki hiába ősapáink vére, általuk lett gazdagabb, s termékenyebb földje. Itt székelyek éltek, mi is azok vagyunk, bár nehéz a sorsunk, mi itten maradunk. Te vagy az életünk, a megtartó erő, hol annyi nemzedék szép sorjában felnő. Szülőföldem, tőled majd végső búcsút veszek, emberek midőn meghalok, ide temessetek. Most következik a 1989-es temesvári forradalomról írt versem. Vers címe Forradalom. A forradalmat elrabolták tőlünk. A forradalom már nem a miénk. A földön nincs, nem is lesz szabadság. Sírba szállt a sok hős után, hol együtt harcolt magyar és román, és nincs köztük, még sincs barátság. Bár megbékélne mégis a két nemzet, hisz értük adta vérét Temesvár. Míg szívünkben él még a vágy, míg fenyőződ el fent a Hargitán, az dalolja minden székelylány, Erdély nékünk az édes hazánk.
a szerbei bulgár háború folyamán sok ártatlan civil vesztette életét. Ezekről szól a következő versem. Vers címe Tegnap este. Tegnap este kérdezték sokan, a békafenntartók miért háborúznak. Nem háborúznak, ők békét akarnak, de nem tudom, hogy lesz-e béke majd. Dörögnek az ágyuk, ropognak a fegyverek, bombázó repülők hasítsák az eget, emberi tette meg, borítják a teret, és az ártalan embereket most kivédi meg, és a bűnösöket kibünteti meg. Ha majd egyszer megérti a világ, hogy csak gyűlölet nő a gyűlölet nyoma, nem lesz annyi friss sírhalom, virág nyílik minden udvaron. Nem lesz annyi friss sírhalom, béke lesz majd az egész világon. Következő versem címe Temetőben. Temetőben sírok között járok, keresek közöttük egy régi barátot. Közel a bokorra egy kis madárka szállt, alig vettem észre, már is tovaszal. Langyos szél fújdogál a temetőnkön át, viszi a virágok édes illatát. Nincsen itt gyűlölet, és nincsen itt harag, csak békesség és csönd honol a sírhalmok alatt. Olvasom a sírkövön, olvasom nevedet, felidézem ismét kedves emlékedet. Előttem a sok föld, mindent eltakar, szinte látom mégis ismerős arcodat, mintha hangot hallanám, vagy a szél suttog csupán. Vigyázz, őseinknek örök almát nehogy megzavart, még egy fűszál se rezzenjen lépteid alatt. S ha láttok az égen egy fényes csillagot, az a fénylő csillag lehet, hogy én vagyok. Fentről az égből, majd vigyázok rátok, lelketekben mindig veletek maradok. Így szólott csendesen egy ismerős hang, emlék a szívünkben mindig megmarad. Most következik két vers, melyeket még ifjúságom idején írtam. Az egyik vers egy levél lényegében, vers formájában. Tollam remegő kézzel fölveszem, és a levelem most megkezdem. Szíván forró vagy emészti, ő majdnem, hogy megégeti. Most is csak rád gondolok, te vagy az én csillagzatom. Fehér orszal szép vonása, a sarki fény csillogása, piros ajkad varástüze, az én lelkem legszebb kincse. Hajad, mely orszad övezi, és sején fátyol, melyet a szél lengeti. A képet én elmám dobom, mindig csak rád gondolok, és kivárom a ma szép napot, midőn ajtódon kopogok. Te csak majd rám mosolyogsz, és kimondom, hogy szeretlek nagyon. Ha majd együtt leszünk, sok szépet beszélünk, fejem válladra hajtom, szíved dobbanását hallgatom. Búcsúzóul annyit mondok, gondold meg, mit válaszolsz. Én akkor is rád gondolok, mikor te másról álmodol. Következő egy névnap köszöntő vers. 17. névnapod, legyen néked legboldogabb napod. Élj hosszú életet, jó egészségben, boldog napjaidnak sose legyen vége. Életednek a kanyargós útját, bánat és gond sose barázdálják. Sose fakuljon meg szemeidnek fénye, sose lankadjon el piros ajkott tüze. Szívedben ne üljön semmiféle bánat, legyél mindig boldog és egyre vidalmabb. S a szerelem érzés a szívedbe cseppen, akit te szeretsz, az viszont szeressen. Pár gondolattal soraimat zárom, néked tiszta szívből a legjobbakat kíván. És akkor végezetül
Következik egy kis vers a máját. Lányomnak, Izoldának írtam, mikor még Budapesten tanult. Ezt a kis levelet elküldöm most hozzád, remélem, hogy téged jó egészségben talál. Nincsen oly nap, hogy ne gondoljak te rád, te vagy az életem, drága jó Izoldám. Este, ha lezárja szemeim az álom, mosolygó arcodat magam előtt látom. Hogy telnek napjaid, és mik a terveid? Ne félj, a jó Isten mindenben megsegít. Mire van szükséged, mivel segíthetünk? Amit csak lehet, mindent megteszünk. A szeretet ünnepén együtt lesz a család, beköszönt majd hozzád, hozzánk véled a boldogság. Bármi is történjen, soha el ne feledd, a verset, a szeretet írott tovább.